A következőkben a sík nevezetes egyenesei házi feladat második felével, vagyis a síkra rajzolt rombusszal fogunk foglalkozni. A feladat kiírás szövege szerint a síkra kell egy rombuszt rajzolni, melynek oldalai a korábban fölvett P ponttól 30-30 mm-re fekszenek, és a rombusz oldalai pedig a sík megadott típusú egyeneseivel párhuzamosak, maguk is olyan típusú egyenesek. Legelőször tisztázzuk, hogy milyen síkmértani szerkesztést kell elvégezni egy ilyen rombusz meghatározásához, megszerkesztéséhez. Tehát tételezzük föl, hogy van egy P pontunk egy síkon, és ebben a P pontban metsződik egy valamilyen típusú egyenese a síknak, mondjuk egy piros egyenes, nem nevezem meg közelebbről, és egy másik egyenes is átmegy ezen a síkon, ez pedig legyen egy zöld egyenes, így például. És olyan rombuszt kell rajzolni, melynek oldalai a P-től 30 mm-re fekszenek, tehát ennek a rombusznak ez lesz a beírható köre. És ezt a beírható kört érintik majd a rombusz oldalai, két egyenes a zöld egyenessel lesz párhuzamos, másik két oldala a rombusznak pedig a piros egyenessel lesz párhuzamos. Rajzoljuk meg ezt a beírható kört 30 mm-es sugárral. Nyilvánvaló, illetve belátható, hogy ez az idom tényleg egy rombusz lesz, hiszen két oldala a zöld egyenessel, tehát egymással is párhuzamos, másik két oldala a piros egyenessel, tehát egymással is párhuzamos, tehát van két párhuzamos oldalpárja, tehát már ez az idom biztos, hogy paralelogramma, és azok a paralelogrammák, amelyeknek van beírható körük, azokat pedig rombusznak nevezzük. Rendben, megrajzoltam a rombuszunk beírható körét, és most két érintőt kell rajzolni ehhez a rombuszhoz, a piros egyenessel párhuzamosan, másik két érintőt a zöld egyenessel párhuzamosan, de ezt szabatosan úgy tudjuk elvégezni, hogy először megkeressük az érintési pontokat, ahova aztán eltoljuk az egyeneseket. Tehát legelőször fölveszem a piros egyenes irányát, ebben párhuzamos érintőt rajzolok majd a beírható körhöz, és tudom, hogy az érintő és az érintési ponthoz tartozó sugár merőlegesek egymásra, tehát megrajzolom a piros egyenesre merőleges két sugarát a beírható körnek, és ez jelöli ki a kör kerületén a két érintési pontot, ahova a piros egyenest el kell tolni. Így megkaptuk a rombusz két oldalát. Ugyanezt a műveletet kell elvégezni a zöld egyenessel, tehát először a P pontban merőlegest állítok a zöld egyenesre, hogy az érintési pontokhoz tartozó sugarakat berajzoljam, meghatározzam, és ezekbe az érintési pontokba kell a zöld egyenest eltolni, vagyis az érintési pontokban a zöld egyenessel párhuzamos egyeneseket kell rajzolni. Így további két oldalát megkaptuk a rombusznak, és a rombusz el is készült. Itt vannak a piros típusú oldalai, és itt vannak a zöld típusú oldalai. A szerkesztés elkészült, talán nem is volt túl bonyolult,
viszont egy probléma van vele, hogy ezt a viszonylag egyszerű szerkesztést nem a papír síkján, nem az asztal síkján kell elvégezni, hanem egy olyan síkon, aminek csak a képeit ismerjük, ami sík a térben általános helyzetben van, tehát a betületei torzulásokat mutatnak, már eleve a beírható kört nem tudnánk megrajzolni, hiszen ellipszissé torzulna elölnézetben is és felülnézetben is. Ezeket a merőlegességeket nem tudnánk megszerkeszteni az érintési pontok megkereséséhez, mert a derékszögek is eltorzulnának vetületben. Ami persze megmaradna, az az egyenesek párhuzamossága, hiszen a Mons-féle ábrázolás párhuzamosságtartó. Hogy hogyan lehet ezt a problémát megoldani, tehát hogy lehet az adott helyzetű síkon ábrázolni, megszerkeszteni ezt a rombuszt, ezt nézzük meg a következő néhány videóban.